Isten áldja meg a magyar, tartson neve míg a föld tart. Paradicsom hazájába, éljen, mint a hal Dunába, éljen, mint a hal Dunába. Töltse békével napjait, egyezve lássa fiait. Tatár, török, más ellenség, minket meg ne rendítessék, minket meg ne rendítessék. Isten áldja meg a magyar, tartson neve míg a föld tart. Isten áldjon meg bennünket, minden igaz magyar ember, minden igaz magyar ember. Isten éltessen mindenkit. Köszönjük szépen, üdvözlöm a kedves gunarasiakat, és engedjék meg nekem, én köszönjem meg a Kiskundorosnak nevében a meghívást és az önök kedves vendégszeretetét. Kiskundorosbaiak most léptek fel először Gunarasba, de hogy elnézem az önök vendégszeretetét és a lelkes közönséget, úgy érzem, hogy vágyott majd ide-vissza. Remélem, hogy az előadásuk tetszett, és valami értéket hozzáadhattunk ehhez a szép naphoz, emeltük a nap fényét, és bízom abban, hogy Gunaras és Dorosma között a barátságot is elmélyíthetjük. Egy ajándékot szeretnénk átadni Gunarasnak, egy jelképes ajándékot. El kell mondani, hogy Dorosma is hasonló település Gunarashoz. Dorosmán is a templom és a szélmalom határozza meg a jelgezetes főépületeit. Ugyanúgy, mint ahogy Gunarasban. A képen ezek találhatók, a Citera zenekar és egy család. Kérem, kedves előjárót, aki átveszi az ajándékot tőlünk. És köszönjük szépen a vendéglátást, a szívélyes fogadtatást.
Köszönjük szépen, további jó szórakozást! Én szeretném alacsony a mikrofon. Én szeretném a gunarasiak nevében megköszönni ezt a gyönyörű előadást, amit a templomban láttunk, és ezt is. És én azt gondolom, hogy ez egy barátságnak az első lépése, és csak mi rajtunk függ, hogy mennyire fogjuk ezt a barátságot, ezt a kapcsolatot építeni, és legyen előttünk egy nagyon jó példa, hogy Kókával is így valahogy indultunk, és most odaér, hogy a mai nap folyamán megkössük a testvértelepülő szerződést. Én azt kívánom, hogy Dorozsmával is egy lassú, de folyamatos együttélés, barátkozás és látogatás végén egy ugyanilyen folyamatot fejezünk be, és azzal nem fejezzük be, a kókaiakkal ezt már tudjuk, hogy aláírjuk a szerződést, ezt a barátságot építeni kell, ez gazdagít bennünket, és én abból bízok, hogy mind a ketten, a dorozsmaiak és a gunarasiak is gazdagabban mennek ma haza aludni. Köszönöm szépen!